Egyszer volt, hol nem volt. Ott, ahol a malac is farkú, volt egy kurta ország, Magyarország. A magyarok boldogan éltek, mert megvolt majdnem mindenük. Csak hát regimentjük, az nem volt neki. De még Kossuth Lajosnak sem, pedig ő mindig tartott magánál egyet. Az ön regiment egyenlege 0,00, önnek elfogyott a regimentje. Regimentjét feltöltheti, ha kedvezményes behívókártyát vásárol, vagy ha azt üzeni. Nosza, Kossuth apánk, aki tényleg sok magyarnak az apja volt, azon nyomban kidoboltatta a főtéren, hogy sej, elfogyott a regimentje. Elsőként Kinizsi Pál hallotta meg a hírt. De már amikor Kinizsi odaérkezett hely, a főtéren hosszú sorokban álltak a rekruták. Gábor Áron kapta a tüzérség irányítását, csodaszépen felvirágozott ágyújával, amelyből gyilkos erejű szirmok, virágok, koszorúk lövődtek az ellenség képibe. Toldi Miklós lett a logisztikai főparancsnok, mert sej nem csak a háta volt mohás éjszakon, hanem GPS-es petrencés rúdjával bármelyik város irányát meg tudta mutatni, ha előtte jól leparasztozták. A vasorú bábáé lett a légierő. Mátyás, az álruhák nagymestere, a hírszerzési feladatokért lett felelős. Széchenyi, a hídember, a csapatszállításról gondoskodott. Még szegény Szent István is jelentkezett, de őt a katonaorvos félkézzel eltanácsolta. Utolsóként Dózsa György állott be a regimentbe saját készítésű lángszórójával. Nosza, ízibe hamarost össze is állott a regiment. A kiképzést egy idegen beszakadt hazánk fia, az amerikás John Harry őrmester irányította. Hogy fogy a regimentje? És még egyszer üzente? Megyünk a regimentbe. Hey, megvolt már a magyaroknak minden örömük. Szép regimentjük nyalk a regrutáig, szilaj jó kedvük. Itták is a hegy levét, mint más a vizet. És a nagy örömet látván a hadakura leküldte a magyarok nagyasszonyát, hogy megáldja a sereget. Hey, ekkor szörnyűséges dolog történt. A magyarok nagyasszonya ugyanis zárótűzbe keveredett. Így fordult el a seregek ura végleg a magyaroktól. És azóta van, hogy a magyarokat sej úgy segíti a hadi szerencse, mint ázott kutyát a villanypásztor.